Hé, vigyázz, adom valamit! Nem, mert fönn volt a kapásjelző. Elment az bazd meg. Majdnem összetörte a botot, akkorát bevágod neki, bazd meg. Jaj, mit fogtál? Ne is sződ! Te másik összegállod, másik. Mi van? Ilyen, vedd ki te! Vedd ki azt a botot, a szélső botot! Ott van valami! Ha össze vagytok csavarodva, belevittem a hal, bazd meg! Jaj, te Józsi! Te Isten! Ne engedd el, bazd meg, ne engedd adni előtt! Takát! Megvan? Van rajta valami? Na, akkor van, belanyilven van valami jó. Van merítő? Mit van-e? Hát nem Bazsika! Bazsika van hozzá! Rugi! Na tekerd már, mi van rajt? Megmondtam, hogy egyfolytában kapás volt. Gyula, féken engedjél! Köszönöm. Jó-e? Rá tudsz. Féken engedjél! Gyere Ági ide! Figyelj oda! Figyelj oda! Hogy megy oda arra valami? Amúgy lesz te! Hát mi? Mi az? Te, akkora jó szág, olyan akkora! Hé, szákulj ma! Nyújj alá! Nyújj alá! Megbaszom a szavajod, bazd meg! Hát ti átfújtatok a fasz! Hát bazd meg, elég jó húzok ezzel már! Átbasztatok! Ez azért mondani rá, hogy az engedélyem nélkül. Nem is találtak! Oskar, jól teszed! Akkora, húzd meg! Belányított az agyam is! Húzzál! Mondom, már is ott kapaszolni, milyen jó most, hogy húzza! Befaszok vagytok! Tessék, a fáradtságotokért! Ez a női részleg bosszúja volt, hogy itt hagytál bennünket őrizetlenül. Hát nézd, milyen!